Skacok! Hallottátok a nagy hírt? Milyen nagy hírt? Margerinek megszületett 9 macskája. Nem ezt akartam mondani, hanem azt, hogy szellemek vannak az erdőben. Te mert mit csinálsz, Dave? Menj már innen! Jó. Bi, vegyél már engem. Kösz. Ja, mi történt? Mi ez? Mi a? Ja, biztos kiment az égő. Várjál. Megoldjuk. Oké. Mi ez a kakiszag? Nem értem, miért engem kell egyből mindennel gyanúsítanotok, de most tényleg, most komolyan. Na akkor én most ezt elkérem, elkakikálok egy kicsit, azután megnézzük ezt a szellemet. Oké, menjünk. Oké. Egy könnyed kakika után? Ez az a hely csak? Igen, biztos, hogy ez az. Mi van? Mi van? Nyugi, nincs is semmi. Menjünk előre. Menjél már, Jake! Jó, megyek. Én követlek, srácok. Én követlek titeket. Jó, haladjunk tovább. Jó, ne beszélj, menjél. Ó, Várjatok, srácok, várjatok! Nem maradj le. Nézd már, bakker, milyen régi ez a sír. Ez? Lehet, hogy van vagy... 6000 éves. Igen, pont azt akartam mondani. Amúgy hol van Jack? bocsis, Skacok, ki volt a természet? Érezd otthon magad. Tehát akkor... Az ő szelleme kísért itt elvileg ebben a temetőben. Hallottál már róla? Te mit gondolsz erről, Jake? Ja. Hol van? Nem tudom, keressük meg. Menjünk. Hey, nézd már oda. Mi ez? Mi lehet ez, gyere már. Szerinted ez micsoda? Nem tudom. Meg kéne kóstolnom, na várj. Ja, kóstol meg. Várj. Szerintem ez kutyaszar, kóstolj már meg. Na várjál. Igen, az kutyaszar. Tesó, jó, hogy nem léptünk bele. Ez az. Mi volt ez már megint? Én csak Janivel, a fűrészsel. Jó napot, Janivel! Jó napot! Szavaztok, már feliratkoztam. Rendben. Viszlát. Hey, Bi, nézd már! Mi ez? Aranyat találtam! Nézd már! Arany János összes verse! Nézd már! Ez aranyat. Igen. Te láttad azt? Micsoda? Na mindegy, hagyj. Oké. Mi van már megint? Mi a fene van már megint? Mi Várjál, ez? segítek. Na. Na. Megint kiment az égő. A fenébe. Köszi Bi, már sokkal jobb olvashatom tovább. Ó, nincs még. Na. Miért? What the fuck say? Le kéne állnom a fűvel. Foly. Azt nézd. Mit? Csontok. Üzenni próbál neki. Menjünk, kövessük őket. Gyere, erre vezetnek a csontok. Jövök. Nézd mi ez? Oda nézd, ott van, mi az? Ez egy csífalatok. Ezt tudod mi? Na? Ez bizonyíték arra, hogy létezik Igen. a szellem. És itt van valahol az erdőben. És szerintem épp itt áll mögöttünk. Csak én voltam bolondok. Na hova szaladtok már? Iratkozzatok fel, és nézzétek meg előző videókat is. Jaj, Jack jól átvert minket. Aha. Tényleg jól Skacok, Skacok, hallottátok? A szomszédos faluban sárkányok vannak, meg kéne nézni. Ó, Adjál már már az minket. béket! Megint hazudsz. Ó.